Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ma egy nyulas receptet hoztam ide nektek Airfry-ba, ami nagyon fontos, a legegyszerűbb recept, és majd szeretném mutatni a végeredményt. Ugye mi szükséges hozzá? Nem szükséges egy egész nyúl, eleve be se férne ebbe a sütőbe, hanem csak a nyúlnak a két első combját vettem alapul, illetve tehát maga a borda részét, amit ketté vágtam. Ez a lé, amit engedett, ez egy páclé, ez nem engedte, hanem ez egy páclé. Lényegében egy nagyon egyszerű pácot használtam, méghozzá piros paprika, fokhagymapor, bors, illetve só. Ez körülbelül ilyen 3-4 órával ezelőtt pácoltam be ezt a frissen vágott nyulat. Itt még jobban látszik a pálca, ami rajta van. És ezt fogom most kisütni, és megnézzük a végeredményt. Ugye alapjában tudni kell a nyúlról, hogy a nyúlhús, mindjárt ki is teszem egy tálcára, hogy lássátok, milyen guszta a hús. Szerintem piszkosul, de mindenki döntse el saját maga. Tehát egyik comb, másik comb, itt a borda, és még azt látom, hogy lehet be se fogom tenni mindet, hanem inkább kétszerre. Egyik comb, másik comb, és szerintem beteszem a bordának ezt a részét. Próbálom úgy forgatni a húst, hogy ismerve a sütőt, tudom, hogy hogy fogja sütni. Visszatérve a nyúlhúsra, tudni kell a nyúlhúsról, hogy ugye minden olyan ember fogyaszthatja, akinek akár még a gyomor problémái is vannak, akkor is. És még abban az esetben is, hogyha minden más húsról letiltotta őt az orvos. A nyulat nyugodt szívvel eheti. Már csak ezért is érdemes, ha van rá lehetőség, nyulat tartani. És igen, egyetértek, hogy nem olcsó a nyúlhús, de őszintén mi olcsó manapság? Semmi. Akár Magyarországot nézzük, akár Kárpátalját nézzük, ugye semmi se olcsó, minden igen drága, mindennek meg kell fizetni az árát, és hogy igazából akár te állítod elő ezt a nyulat, tehát te tenyészted, akár vásárolod, nem lesz az a déjà vu érzésed, hogy jaj de jó, filléregű, megvan egy finom nyúlhús. Most én ráteszem ezt a kis paprikát még, hogy szebb legyen, mutatósabb legyen. És ami fontos még ilyenkor rátenni, egy kis vajat. Egy kis finom vajat, mert bár az Airfry az, és bocs, ha rosszul ejtem, feleségem itt lenne, biztos mondaná, saját úgymond levébe szokta megsütni a húst, de itt mivel a nyúlnak szinte semmilyen zsíradéka nincs, én egy kis vajat mindenképpen teszek hozzá. Elrontani biztos nem fogja. Bocsi, hogyha rossz a fény viszonyok, igyekszem azért úgy állni, hogy jó legyen. Beteszem a sütőbe, bár még nem melegítettem elő, de előmelegítem. Én próbaként vettem most ezt a Tesla sütőt. Sok jót olvastam róla, mindig ha vásárolok, szeretek nagyon-nagyon utána járni. És lényegében ez egy nagyon jó áron megvásárolt gyors sütő, ilyen légkeveréses sütő, ami kétszer annyit tud, mint amennyit az ára tükröz. Privátban meg tudom írni, hogy mennyibe került, nem akarnék most semminek se reklámot csinálni. Először is egy előmelegítést teszünk, aztán kiválasztjuk azt, hogy húst sütünk, és elindítjuk a start gombot. Először is az előmelegítéssel ugye nem veszi el az időt a sütési időből, hanem ő mikor előmelegítette a felületet 200 fokra, akkor indul be a sütés. 25 percig fogja sütni, 12,5 percnél fog majd jelezni, hogy nézzük meg a húsut, és amennyiben kellőképpen jó már az egyik oldal, célszerű megfordítani,
és mehet a másik oldalra is. Én mióta megvettem, őszinte leszek, abszolút nem bántam meg. Nem kell, nagyon könnyedén tudok oda tenni egy darab húst. Élvezem a húsnak az ízét, a saját ízét. Minimálisan bánok a fűszerekkel, mégis olyan jó ízeket hoz elő, eddig legalább amit próbáltam ebbe a sütőbe. Nyulat még nem próbáltam, ez az első. Úgyhogy akkor fogjátok látni ezt a videót, ha tényleg finom. Mert nem szoktam feltölteni olyan receptet semmi esetre se, amit én, ha megkóstolok, és nem ítélem finomnak, az minimum nem lenne finom. Természetesen ez az én véleményem, viszont mivel látszik rajtam, ha láttatok már a videón, hogy azért csak szeretek néha enni, és édesanyám szakácsnő volt, tehát hozzá vagyok szokva a finom ízekhez, a finom kajákhoz, tehát igenis tudok különbséget tenni étel és étel között, illetve ha már néztétek a főző műsoraimat, akkor bizonyára észrevettétek, hogy lehet, hogy nem vagyok egy mesterséf, viszont én úgy gondolom, egy átlag férfihoz képest elég jó konyhatündér is vagyok. És nem magamat akarom ezzel dicsérni, hiszen az Isten kegyelmez is, hogy értek hozzá, viszont jó ízvilágokat szoktam elővarázsolni. Ezt csak azért mondtam el, hogy értsétek meg, hogy ha biztos lesz olyan, akinek ha elkészít ugyanezt a receptet és nem fog ízleni, viszont én hiszem azt, hogy a többségnek, hogyha én ezt közzéteszem most a YouTube csatornámon és elkészíted, ugyanúgy ízleni fog. Tehát nem szükséges hozzá semmi más, egy fiatal nyúl. Nagyon fontos, hogy amikor húst sütünk, grillezünk, vagy bármilyen másképpen süssük a nyúlhúst, mindenképpen csemege nyúl szükséges hozzá. Különbséget kell tenni a fiatal csemege nyúl, ami azt jelenti, hogy minimum 3 kilósnak kell lenni annak a nyúlnak a levágáskor, és legalább 3 hónapos legyen, de ne legyen idősebb, mint 7 hónapos. De inkább azt mondanám, hogy a 6 és fél hónap, ami belefér ebbe az időszakba. Teljesen más a húsnak az íze, ez a csemege kategória. Ami már ettől idősebb hús vagy nyúl, azt én mindenképpen filézni javaslom, vagy pedig különböző praktikákkal elkészíteni, nem fogod tudni ugyanazt az ízvarást kihozni belőle. Az idősebb nyulaknál pedig természetesen nagyon jó, hogyha kifilézzük, és úgy készítünk belőle ragut, nyúlragut, vagy bográcsost, vagy bármi ehhez hasonlót, vagy fasírozottat, és a többi, és a többi. Jó, jövök újra, amikor kész lesz, megnézzük a közepes eredményt is, és megnézzük a végeredményt is. Hát most indult el a sütés, pont lekéstem a pittyegést, látjátok, eddig melegítette, tehát 30 másodperce, és 24 percig sütés, 12,5 percnél fog majd pittyegni, akkor kell megforgatni. Hát mutatom majd, hogy mit hozol elő. Ja igen, bár tapadásmentes felülete van ennek az Airfly-nak, viszont mindenképpen javasolták, többen is, néztem korábban ilyen videókat erről, hogy célszerű ilyen sütőpapírt használni annak elkerülése érdekében, hogy könnyebb a tisztítás. Ez a sütőpapír hát 250 fokig, ha jól tudom, bírja a hőt. Ez csak 200 fokot ad le, ez azt jelenti, hogy megégni nem fog, akkor szabad csak beletenni, amikor benne van a hústermék is, vagy zöldség, amit oda teszünk, bármi kifolyna, odaéghetne, akár feleségem napokban sütött csirkét, és rátette ezt a nem tudom milyen szószt, ami nagyon finom különben, de mondtam neki, hogy ezt nem érdemes rátenni, majd csak a vége fele, de ő rátette bele, pácolta és rátette az elejétől. Hát ha láttatok már kormos csirkét kiszedni, olyan feketére éget, és ha nem lett volna alatta ez a zsírpapír, akkor bizonyáztathattuk volna ezt a kis akármit, ezt a részét több órán keresztül, így ezt meg elkerültük. Na most vagyunk 12,5 percnél, és látjuk, kezd pirosodni. Én azt látom, hogy erre kell még egy kis vaj.
mindenképp, addig félreteszem. És nem fordítottam meg a húst, hanem hagyom még egy ilyen 10 percig hadd menjen. Letelt az első sütési idő, és ugye dobtam hozzá egy kis szalonnát még így utólag, illetve egy kis kolbászt, hogy milyen lesz, kíváncsi vagyok, még így nem sütöttem. Az egyik oldala teljesen jó. Látjátok, ilyen fa villával nyúlok bele, és így fordítom meg, vagy próbálok itt szerencsétlenkedni. Úgy érzem, mindenképpen szükséges, hogy még egyszer rákapcsoljak a 25 percre, de nem kell a teljes 25 percnek tuti végigmennie, hanem elég lesz csak talán a félidő. Ugyanúgy a szalonnát szeretném felülre tenni, hadd zsírozzon. Egy kis füstölt szalonna, itt is van egy darab. De szerintem egy 15-20 perc kell még neki. És tartolok. Ugyanúgy elő fogja melegíteni, és aztán fog tovább indulni. Ahogy kész van, rögtön jövök. Elkészült. Megmutatom, hogy néz ki. Nézzétek. Szerintem nagyon guszta. És most megkóstolom. Bár még forró, de próbálok mégis belőle lecsipni. Itt egy kicsit rágós a hús, de megnézzük a combot. Gyönyörűen törik. Bocsi, hogy csak így eszem kézzel, de nagyon kíváncsi vagyok az ízére. Tökéletes. Pici só még kell lesz rá. Ízlés szerint, illetve lehet bármivel még ízesíteni, akár szószt rátenni. Szerintem most kipróbálom azt az amerikai szószt, amit a lányom is szeret, amit mondtam, hogy a csirke fekete lett tőle. Teszek rá egy kicsit, hogy szaftosítja, illetve szerintem elég lett volna a második 25 percből csak 10 percet ráhúzni, de így egy kicsit túlsült. Viszont mert így is nagyon finom. Viszont a csemege nyúlnak van egy olyan különlegessége, hogy egyszerűen minden, meg a nyúlnak így alapjába véve, minden ízt magába szív, amivel megszórod. Kolbászt is megkóstolom. Kolbászt ugye van. Természetesen ez nem rontott el az ízvarást. Úgyhogy mondom a hozzávalókat. Nagyon egyszerű. Először is szükség van egy fiatal csemegenyúra. Abból a két első combot tettem be, illetve egy bordát. Nagyon szépen megpirult. Vajat tettem rá. Talán vajat többet is lehetett volna rátenni. Tehát én javaslok egy ilyen, hát az egész sütéshez 25-25 g, tehát kétszer 25 g vajat felhasználni sütés közben, míg beletesszük az airfryba. Fontos, hogy só, bors, fokhagymapor, ha van fokhagyma, az még jobb természetesen, illetve egy kis szalonnát is rátettem. Most megkóstolom azt a kis darab szalonnát, valahova ide beletettem, vagy mégse, úgy látom mégse, mindegy. Egy pici füstölt szalonnával érdemes pár csikot is rátenni, vagy pár vékony szeletet. Hogyha van békönöd, házi, nem bolti, házi,
Azt is érdemes rátenni, belecsavarni, úgy szerintem még finomabb lesz, mivel az fog pirulni és a nyúlhús alatta megőrzi a szaftosságát. Itt a széle, ugye mivel nyúl és száraz hús picit száraz lett, de a belüle még szaftos. Én azt mondom, mivel én nagy húsos vagyok, csak az nem kell szereti a nyúlhúst, bocsánat, aki még nem próbálta ki. Vagy ha kipróbálta, akkor nem jó volt elkészítve. Csodálatos hús. Tessék, próbáljátok ki a receptet, és hajrá! Sziasztok!